Látod, te kutya? Végül mégiscsak elcsikkadtál. Én meg teleültettem a sírodat muskátlival, mert tudom, mennyire utálod a virágokat. Főleg a muskátlikat. Jó büdösek, mi? Hát tudod, kölcsönkenyér visszajár. Végigjártam melletted a poklok összes bugyrát. Most rajtad a sor. Mit mondasz? Jól van, nem kell rögtön bungóskodnod. Megszokhattad, hogy én mindig morgok, mint a bolhás kutya. Nem sajnáltatom magam, nincs miért. Akkor se bőgtem utca hosszát, amikor lett volna rá okom. Tőlem senki se hallotta, hogy ez már kibírhatatlan, máma már reggel berúgott és véresre vert minket. Pedig lett volna miről panaszkodni, mert ha egyszer ütöttél, az nagyot csattant. Ne röhög, te vadbarom! Ez nem elismerés akar lenni, ez vád. Emlékszel, mikor úgy egy héttel az esküvőnk után lebetegedtem, és a tökfőzelék egy kicsikét odakozmált, mikor kedveskedve elnézésedet kértem. Visszakézből úgy pofán csaptál, hogy 3 hétig borogattam kivert fogaim helyét. Másnap, mikor megláttad a duplájára dagadt képemet, még te is meghökkentél, és idétlen viccelődéssel próbáltad meg elütni a dolgot. Olyan vagy, mint egy vízidisznó, vagy mi? Na látod, még egy-két ilyen sikeres ebéd, és neked is csak 2 lapátfogad marad, mint annak. Zártad le a dolgot röfögésbe fúló röhögéssel. Pökhendi barom! Te semmit sem értettél, te annyit se tudtál, hogy az első pofon olyan, mintha lúgot löttyintenének a képedbe. Érzed, ahogy szétmarcangolja az agyadat. Utána sokáig nem mersz tükörbe nézni, mert ijeszt az az eszelős szempár, amely visszamered rád. Engem a tükörkép nem ijesztett, velem beszélgetett. Biri, ne feledd, hogy a sötétség szülötte, vagy nem hozhatsz szégyent a saját fejedre. Ne hagyd magad letiporni, gondolj az Ószövetség tanítására. Te persze azt hitted, ismersz. Azt hitted, muja vagyok. Ezért álmodban sem jutott volna eszedbe, hogy veszem a bátorságot és visszaütök. Ezért nem jöhettél rá, hogy a pofoszkodás után miért izzadtál vért hetekig, amikor hátradőltél a traktorod ülésén. Senkinek sem dicsekedhettem vele, de máig büszke vagyok rá, hogy életemben először megfogadtam a Biblia szavait. Aki szemét, a szemét! Verd ki a fogát a fogadért! Magányos nyomorúságomban, hirtelen ötlettől vezérelve kaptam a forró vasalót, és neki nyomtam a hátadnak, amikor részegen döglöttél a díványon. Isten a tanúm, kimondhatatlanul élveztem felhólyagzó bőröd éget szagát és halk sistergését. Ugyan, ez nem nyavajgás, ez végelszámolás. Végre itt az alkalom, hogy disznóságaidat az orrod alá dörgöljem. El sem tudod képzelni, mennyire vártam ezt az időt. Éjjel-nappal azért imádkoztam, hogy végre elpatkolj, és én föllélegezhessek. Látod, ez a nap is eljött. Téged férgek zabálnak, én meg ugyan kicsit fájós derékkal, de elégedetten kapálom a sírodat. Ha kedvem van, az érzelmeimet is kimutathatom.